Mi a fasznak mentek fodrászhoz? Kurva élet. De... Big upward scooping motion to the mid-head. Mi a bicsának mentek fodrászhoz? Kidobjátok a pénzt? Cigire költsétek el meg piára. Fazekat is szoktam rátenni, vagy valami. Nem, ha az anyádnak a rohadt picsáját, nem fogod be a pofádat? Virágot. Na de Mónika, a lónak 4 lába van, hogy mégis megbotlik. Most Szofia a picsáját! Egyitől átszobálsz! Hát mindig az egyik testvérétől a másikhoz megy. Egyának a kurvának, annak a másik picsájunknak! Te geci! Drága bátyám, ne gyere meccsre, maradj ott, menj Fiorentinára! Hey! Hey! Szép volt! Többet nem jövök! Most Mirét, te te személy! Lipsvik szűrték! Lipsvik! Meccs, Balázs Benjamin a legjobb, a többi egy nagy szar, meg az Olivér, meg még a Hegedűs elment. Kér, mit gondolsz te? Senki, magam vagyok. Saját gyerekét nem érdekel, mi? Te patykány! Te szénkénytelen! 1 forintot nem adol a gyerekeidnek? Nem? Szégyellem magam. Itt van, mi az, hogy kapti? Mi az, hogy kapti? Ne idegessé! Kapti! Mi az, hogy kapti? Kapti! Ne idegessé! Ne idegessé!